Sziasztok! A mai videóban ezt a kedves aranyos kis angyalkát fogjuk elkészíteni. Azt gondolom, hogy nagyon szép, nagyon kis díszes, és tényleg olyan kis helyes a maga a kinézete. Hogyha úgy gondoljátok, hogy tetszik nektek, és szeretnétek velem együtt elkészíteni, akkor gyertek és tartsatok velem! Jöhet a következő sor. Ugye itt befejeztük a 6 darab rövid pálcát, és most pedig emelünk felfelé még 3 darab láncszemet. Egyet én már készítettem, és még 2-t ráemeltem, és még plusz egyet rá fogunk emelni, mert ide készíteni fogunk egy ilyen olyan egyráhajtásos pálcát, aminek a tetején mindig van egy darab láncszem. Szóval egy ráhajtásos pálca és egy láncszem. Ismét egy ráhajtásos pálca és egy láncszem. És megyünk tovább, megint egy darab egyráhajtásos pálca és egy láncszem, és megint egy darab egyráhajtásos, és egy láncszem. Így a végére, amikor majd körbeérünk, összesen 12 darab láncszemünk lesz, mert ugye minden egyes egyráhajtásos pálca után készült egy darab láncszem, ezzel megduplázódott a sorok száma. Jó, még egy utolsó van itt a tőnél, ott egy ráhajtásos és egy láncszem. Ezután felemelem, és megkeresem az 1, 2, harmadik láncszemet, de figyeljek arra, hogy egy darab emelésünk volt. Na, már bele. Így. Összekötöm az elejét a hátuljával egy kúszószemmel. Oké, elkészült a második sor, most jelenleg 12 darab rövid pálcánknak kell lenni. Elkezdjük a szárny részét kialakítani. Ismét minden egyes részt duplázni fogunk. Készítünk felfelé 3 darab láncszemet, majd megint egy emelést, és most ugyanabba a szembe fogunk készíteni egy V alakot. Szóval ugyanide készítek egy darab egyráhajtásos pálcát, ezzel egy ilyen icipici kis V alakom ki fog alakulni. Így megyek a következőbe, ugye most itt ez a láncszembe készült, itt van nekem egy plusz szemem, itt az emelés, de most jelenleg ez itt betömődött, úgyhogy azt ott kihagyom, ezért teszek oda egy darab emelést. Így. Aztán megint megyek a láncszembe bele, ide, ahol ez a láncszem van, és ide készítem megint ezt a V alakot. Egy ráhajtásos, egy láncszem, és megint egy egyráhajtásos ugyanebbe a láncszembe. Így ismét készült egy V alak, és most megint ugye ide jönne, de nem akarok oda lemenni, ezért jön egy emelés. Megint jön egy duplázás, egy darab egyráhajtásos, egy láncszem, és ismét egy darab egyráhajtásos. Majd ismét jön egy emelés. És így megyek körbe teljesen, amíg ide a végéhez nem érek. Ezt én most itt végigcsinálom, és utána jövök vissza. A sor végén, mielőtt elkezdenénk elkészíteni a szárny kialakulását, először egy jelölőt fogok ide betenni. Most egy ilyen kis picike kis drótszerűséget hoztam ide, ezt ide be fogom akasztani. Innen fogunk indulni. Így. 3 láncszemet emelek felfelé. 1, 2, 3, és innentől kezdve elkezdek dupla egyráhajtásos pálcát készíteni, vagyis nem, bocsánat, nem duhát, hanem 3 darab láncszem, egy láncszemet emelek felfelé, és a mellette lévő hurokba készítek egy darab egyráhajtásos pálcát, majd ismét egy láncszem. Aztán ide a tetejébe megint egy darab egyráhajtásos pálcát, az előző egyráhajtásos pálca tetejébe, majd ismét egy egyráhajtásos pálca, ide a 2 közé. És ezt addig ismétlem, amíg összesen 12 darab egyráhajtásos pálcát készítek. Egy láncszem, és ismét egy darab egyráhajtásos.
egy láncszem, és egy darab egyrájtásos a köztes részbe. Egy darab láncszem, és ide megint az egyráhajtásos pálca tetejébe készítjük a következőt. Egy láncszem, és megint egy darab egyráhajtásos. Egy láncszem, egy darab egyráhajtásos a tetejébe. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, és még van 3 darab egyráhajtásosunk, ide jön közé egy láncszem, aztán bele az egyráhajtásos pálca tetejébe, egy láncszem, majd ide mellé ismét a köztes részbe. Itt most nem teszünk láncszemet, mert itt jönni fog az eleje rész, és most készítünk ide is egy jelölést, hogy tudjuk, hogy ez lesz a szárny része. Ezt ide beteszem közé. Oké. Szóval itt tudni fogjuk, hogy itt kezdődött a szárny, és itt kezdődött a szárny, és hát itt és itt van a szárnynak vége. Oké. És most pedig 6 darab egyráhajtásos pálcát fogunk készíteni egymás mellé. Az elsőt ide az egyráhajtásos pálca tetejére. 1. Láncszem sorok nélkül. Következőt ide a köztes részbe. 2. Következő. 3. Következő. 4. A következő a tetejébe 5. Következő a köztes részbe 6. Oké? És most ismét el fogjuk készíteni ugyanazt a szárnyrészt, amit ide. Láncememelés nélkül ide az elsőbe egy darab egyráhajtásos, és egy láncszem. És most ide rögtön be is teszem a jelölőt, a következőt, hogy tudjam, hogy innen kezdődött a láncszemem, vagyis hát ugye a szárnyam. Oké? Ezután ide a köztes részbe egy darab egyráhajtásos, egy láncszem, majd ismét egy darab egyráhajtásos a tetejébe, egy láncszem a köztes részbe, egy láncszem a tetejébe, a köztes részbe, egy láncszem, egy darab a tetejébe, egy láncszem, egy darab a köztes részbe, egy láncszem, egy darab a tetejébe, egy láncszem, és itt a 2, 4, 6. 2, 4, 6. Ide 1, 2, 3 darab jön még. Egy a köztes részbe, egy láncszem, egy a tetejébe, egy láncszem, és egy a köztes részbe ismét. Oké. Na szóval, innen kezdjük, és ide ismét betesszük a jelölőt. Ide tesszük be. Oké, és most pedig ismét 6 darab sima egyráhajtásos pálcát fogunk készíteni minden egyes lukba. 1, 2, 3,
4, 5, és az utolsó a köztes részbe 6. Oké? És most ide, föntre belehurkolok. És azért, hogy tudjam, hogy honnan indultam el, most én ezt a jelölőmet ide föntre fogom áttenni. Így ide. Oké. Készítek 5 darab láncszemet. 1, 2, 3, 4, 5. És ezután megyek tovább. Ez volt a kezdeti pontom, ugye ennek az egyráhajtásos pálcának a folytatása. Köztes rész az első, második és a harmadik. A köztes részbe fogom lehurkolni. 5 darab láncem. 1, 2, 3, 4, 5. Majd ezután megint leszámolok 3-at. Teteje, köztes, teteje. Lehurkolom a tetejébe. Megint jön 5 láncem. 1, 2, 3, 4, 5. Köztes, teteje, köztes. A köztes részbe lehurkolom. Megint jön 5 láncem. 1, 2, 3, 4, 5. Majd megint teteje, köztes, teteje. 1, 2, 3, 4, 5. Köztes, teteje, köztes. És addig megyünk, amíg ide nem érünk. 1, 2, 3, 4, 5. És megint, most itt vagyunk a köztesbe, teteje, köztes, teteje. És a legvégén köztes, teteje, köztes, ide fogunk menni. Utolsó 5, 2, 3, 4, 5. És ide belehurkolunk. Jó. Akkor az előző 2, 4, 6 darab láncszemet itt folytatni fogjuk. Ide középre bejövünk, vagyis hát középre, ide az első láncszembe, és készítünk felfelé 3 darab láncszemet. 1, 2, 3. Majd ugyanebbe a láncszembe készítek még egy egyráhajtásos pálcát. Így. Ezután semmiféle láncszem nélkül készítek ismét egy dupla egyráhajtásost. 1, 2. Majd mellé megint dupla egyráhajtásost. Ismét mellé megint dupla egyráhajtásos. 1, 2. Ezután megint jön dupla egyráhajtásos. 1. Ugyanoda még egy, 2. Összesen majd 12-nek kell lenni. 2, 4, 6, 8, 10. És az utolsó láncszemünk ide, ebben lesz megint dupla egyráhajtásos. 1, 2. Oké. Most lehurkolok ide, megint ebbe a köztes részbe. És innen elkezdek 5 darab láncszemet felfelé emelni. 1, 2, 3, 4, 5. Szóval köztesbe kezdtem. Teteje, köztes, tetejébe hurkolok. Majd megint 5 láncszem. 1, 2, 3, 4, 5. Tetejébe zártam, köztes, teteje, köztes. Oda hurkolok. Majd ismét 5 darab láncszem. 2, 3, 4, 5. A köztesbe zártam, vagy várjunk csak. Nem, a tetejébe zártam, bocsánat. Akkor most köztes, teteje, köztes. Ide fogok hurkolni a 2 közé. Megint 5 láncszem. 1, 2, 3, 4, 5. Oké. Teteje, köztes, teteje. 1, 2, 3, 4, 5.
ismét, megint köztes, teteje köztes. 1, 2, 3, 4, 5. És most pedig a teteje köztes teteje. Oké. 2, 4, 6. Oké. És ide jönni fog az utolsó láncszem sor. 1, 2, 3, 4, 5. Most itt a tetejében van köztes, teteje köztes. Ide köztesbe fogom ezt lehurkolni. És most pedig innen ismét el fogom készíteni a 12 darab egyrajtásos pálcánkat. 3 láncszemet emelek felfelé, és ugyanebben a láncszembe készítek még egy egyrajtásos pálcát. A mellette lévőbe dupla egyrehajtásos jön megint. Bocsánat, még egyszer. Még egy dupla. 1, 2. Ismét dupla. Oké, ismét dupla. Kettő, 4, 6, 8, 10, és az utolsóba ismét dupla egyrehajtásos pálca ide. Oké, most megtehetem azt, hogy kiszedem a jelölőket, mert most össze fogom kötni az alsó részt, a szárnyával pedig a legvégén fogok foglalkozni. Oké, ezeket kiszedem, mert ezekre nem lesz szükség, ugyanis ezt a 2 részt itt össze fogom hajtani. Na, mindjárt. Oké. Na, és most pedig az fog jönni, hogy lezárjuk ezt igazából most egy rövid pálca sorral. Szóval ide bele hurkolok, összekötöm az elejét úgymond a hátuljával, és most készíteni fogok ide egy sima rövid pálca sort, ezzel úgymond elkülönítve a test felső részét, majd a test szoknya részével. Összesen 24 darab rövid pálcánknak kell lennie. Oké? Itt is összekötjük. Oké. Na, körbehorgoltam ezt a részt teljesen, és ezzel úgymond kialakítottuk ennek a teljes felső részét. És most elkezdjük megcsinálni a szoknyáját. Jó. Ugye ide még középre kell még egy sima rövid pálcát készítenünk. Ezzel itt több rövid pálca nem lesz, úgyhogy most el fogunk kezdeni egyrehajtásos pálcákat készíteni V alakba, de úgy, hogy duplával. Először kezdjük szimplával, mindjárt mondom, mire gondolok. Készítünk egy darab rövid pálcát az elsőbe. Emelünk felfelé 3 láncszemet, és készítünk még 3 láncszemet, ez lesz majd a köztes rész. Ezután ismét ugyanebben a láncszembe készítünk egy darab egyrehajtásos pálcát. Ezzel lesz ez V alak. Oké. A 2 közé nem teszünk semmilyen láncszemsort, ide
ezt most mellé közvetlenül viszont alul kihagyunk egy láncszemet, és a mellette lévőbe készítjük az újabb V-alakot. Szóval 1 darab egyrehajtásos pálca, 3 darab láncszem, és ismét 1 darab egyrehajtásos pálca. Oké, ez a második. Majd ismét kihagyunk alul egyet, a mellette lévőbe megint készítünk 1 darab egyrehajtásost, 3 darab láncszemet, és ismét 1 darab egyrehajtásost. Kihagyunk alul egyet, a mellette lévőbe ismét készítünk egy V-alakot. Egy V, 3 láncszem, és ismét egy V-alak. Oké. Kihagyunk alul egy láncszemet, a mellette lévőbe megint jön egy V. 1, 2, 3, és ismét ugyanide visszaöltök. Oké? És ide a hónai részbe, ide is elkészítem ugyanezt. V-alak, 3 láncszem, és ismét egy V-alak. Ezután ezt kihagyom a mellette lévőbe, megint készítek egy V-alakot, 1, 2, 3, és megint egy V-alak. Egyet kihagyok, a mellette lévőbe ismét egy V-alak, 1, 2, 3. Egy kimarad, alul jön a következő. Egy V-alak. 1, 2, 3. Egy kihagyás. Egy, 2, 3. És bezár a V-alak. Ezután megint alul kihagyok egyet, a mellette lévőbe készítem az utolsó V-alakot. Itt alul 1 darab láncszemnek kell kimaradnia, és jöhet 1, 2, 3, és ugyanide visszajövök. 1, 2. Oké, megkeresem itt a harmadik láncszemet, és ezután belehurkolok. Oké, most bejövök középre, megint, és most pedig a V-alakot dupla V-alakkal fogom megcsinálni, szóval készítek 3 darab láncszemet, majd ide 1 darab egyrehajtásos pálcát, 3 darab láncszem megint, és megint dupla egyrehajtásos pálca ugyanebbe a szembe 1 és 2. Így. Ezután ide megint dupla egyrehajtásos, 1, 2, 3 láncszem, és dupla egyrehajtásos megint. Ismét dupla egyrehajtásos, 3 darab láncszem, dupla egyrehajtásos. Oké, a következőbe ismét dupla egyrehajtásos, 1, 2, 3 láncszem, és ismét dupla egyrehajtásos. 1, 2. Megint megyünk tovább. Egyrehajtásos. Egyrehajtásos. Mindjárt mutatom. 3 darab láncszem. És ismét dupla egyrehajtásos. Szóval így néz ki maga a szoknyarész, és megyünk tovább. Egyrehajtásos, 3 láncszem, és dupla egyrehajtásos. 1, 2.
mellette lévőbe, dupla egyrehajtásos, 2, 3 láncszem, és dupla egyrehajtásos. Oké, megint dupla egyrehajtásos, 3 láncszem, dupla egyrehajtásos, 1, ismét jön dupla egyrehajtásos, 3 láncszem, és dupla egyrehajtásos ismét. Majd megint jön dupla, 3 láncszem, dupla. És megint dupla egyrehajtásos pálca ugyanoda. Ezután jön megint az utolsóba ugyanez. Dupla egyrehajtásos, 3 darab láncszem, és dupla egyrehajtásos. 1, 2. Oké? Összekapcsolom az elejét a hátuljával. Oké. Na, és most ezt a sort, amit most csináltam, ezt a sort, amit most csináltam, dupla egyrehajtásos pálcát, ebből készíteni fogok még 2 teljesen ugyanilyen sort, annyi lesz, hogy ide a köztes részbe dupla egyrehajtásos pálcákat kell készíteni, 3 darab láncszemmel. Ezt most elkészítem, és utána jövök vissza, és mutatom, hogyan tovább. Elkészültem ezzel a 2 sorral, és most annyit fogunk csinálni, hogy a 2 egyrehajtásos pálca helyett 3 darab egyrehajtásos pálcát fogunk készíteni, és 2 darab láncszem lesz közte. Szóval ide középre belehurkolunk, 3 darab láncszem, majd készítek bele még 2 darab egyrehajtásos pálcát. 1, 2, 2 darab láncszemet, és ismét 3 darab egyrehajtásos pálcát. 1, 2, 3. Ezután átjövök ide egy hurokkal. Nem, bocsánat. Nem. Szóval egyrehajtásos pálca. Ezután átjövök a következőbe, ismét 3 darab egyrehajtásos pálca, 2, 3, 2 láncszem, és 3 darab egyrehajtásos pálca, megint 1, 2, 3. Jó, ezt fogom ismételni az összes soron belül, és utána készítek még egy teljes sort ugyanezzel, hogy 3 darab egyrehajtásos, 2 láncszem, 3 darab egyrehajtásos minden egyes hurokba, még egy sor teljesen, és ha ezzel meg vagyok, utána jövök vissza. Jó, végéhez értünk a sornak, ezzel lényegében elkészült maga a szoknya alaprésze, és most pedig készíteni fogunk rá egy fodrot, de ezt aranyból. A fodor pedig arról fog szólni, hogy ezekben a részekben 7 darab egyráhajtásos pálcát fogunk készíteni, de nem úgy, mint ahogy most, hanem lezárással. Mindjárt mutatom. Szóval átváltunk. Így. Összekötni. És utána pedig ezt elvágom, mert erre most már nem lesz szüksége. Jó. És most pedig arrébb kúszok 2, 1, 2. Készítek felfelé 3 darab láncemet, 1, 2, 3, és elkezdek
7 darab egyrehajtásos pálcát készíteni ide ebbe a lukba. Ez a 2, 3, 4, 5, 6, 7. Oké, és amit mondtam az előbb, hogy nem úgy, ahogy eddig, ezt én most ide le fogom hurkolni középre. Sima, egyszerű kúszószemmel. Jó? Majd megint bekúszom középre. 1, 2, és ide 3-ra. Emelek felfelé 3 darab láncszemet, és készítek még 6 darab egyrehajtásost ismét ide. 2, 3, 4, 5, 6, és most megnézzük, hogy megvan-e 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, még egy kell, és 7. Ezután ezt ismét lehurkolom ide. És így ezzel a féloldalas elcsúsztatással, látjátok? Ilyen féléves elcsúsztatással végighorgolom a teljes szoknyát az alsó részben. Most ezt végighorgolom, és utána jövök vissza. Elkészültem ezzel a résszel, és mint láthatjátok, ez ilyen féloldalasan oldalra jövő kis szárnyacska lett, és ezután elkezdünk a derekára egy szépet készíteni, ami mindjárt mutatom, hogy mi lesz. Pillanat. Szóval, emlékeztek, készítettünk ide egy darab rövid pálcasort, úgyhogy én most ide középre bele fogok menni, így, és teszek egy hurkot a tűre, majd ezután készítek egy hurkot, és ráteszem a tűre. Oké. Így, és készítünk ide egy hurkot. Majd ismét ide egy másik hurkot. Ismét, és így megyünk körbe. Na szóval. Alulról be, áthúzom, és teszek egy hurkot. Még egyszer, mert lecsúszott. Szóval, bele teszek egy hurkot, és egy rövid pálcát. Ismét, alulról áthurkolom, ide, és egy rövid pálcát. Megint teszek egy hurkot, ide, és egy rövid pálcát. És megint megyünk körbe. És így fogom körbehorgolni ezt a részt teljesen. Ez lesz nekem a szoknyának az alsó része, és majd amikor ide beértem, ide pedig készíteni fogok egy ilyen háromszög alakú kis alsó, kis nem is tudom, V alakot, és ezzel fogok egy szép mintát készíteni szoknyára. Most én ezt a külső horgolást, nem tudom mennyire látszik, alulról fölfelé horgolást, ezt végigviszem a másik oldalra, egészen ide visszajövök, és utána mutatom, hogy hogyan készül a V alak. Jó, körbehorgoltam, most ezt itt kihúzom, hogy lássátok, hogy hogy néz ki. Szóval, jelenleg így nézünk ki, ide fogom elkészíteni ezt a 3 darab, vagyis ezt a V alakot. Szóval itt, ahol most befejeztem, itt lényegében
lezárom. Egy pillanat, már is. Egy pillanat, már is. Oké. Szóval ide teszek egy lezáró hurkot. Jó. Ezeket a szálakat a testbe belőle be fogom vezetni, és miután a keményítés megtörtént, utána ezeket a szálakat le lehet vágni. Szóval ezt most ide berakjuk. Így. Ide berakjuk. Oké. Ezt a részt azért nem vágom le teljesen, csak nagyjából, mert fontos, hogy addig, amíg a keményítés nem történik meg, addig megmaradjon, ugyanis a keményítés után már nem fog nekünk gondot okozni ez a szál, hogy ez itt maradt. Jó, és akkor most megmutatom, hogy hogyan készítek ide előre egy V alakot. Visszateszem magát ezt a láncszemet. Oké. És teszek egy hurkot a tűre, és megfordítom ezt a kis babát. Kiszámolom, körülbelül itt a közepe, és innentől 3 darab láncszemet megyek arrébb. Itt ismét lehet használni a közepéhez egy drótocskát, bejelölni, hogy igazából ez itt a középpont, és innentől számítva 3 darab láncszemet használhatunk. Szóval ide betettem, és most innentől kezdve ide belehurkolok, 1-2 láncszem, és ugyanide visszateszek egy rövid pálcát, vagy egy fél egyráhajtásos pálcát. A mellette lévőbe egy sima egyráhajtásos pálcát készítek, az mellett lévőbe pedig egy 2 ráhajtásos pálcát. Így. Bocsánat. 2 egyráhajtásos pálcát. És utána ide középre ismét jön egy 2 egyráhajtásos pálca, 3 darab láncszem, 3 láncszem, 1, 2, 3, visszahurkolok ugyan ide, és ismét ugyanebbe a láncszembe egy 2 egyráhajtásos pálcát fogok készíteni. 1, 2, 3. Oké, kiveszem ezt a jelölőt, a mellette lévőbe készítek egy darab egyráhajtásos pálcát, egy fél egyráhajtásos pálcát, és egy rövid pálcával zárom itt mellette, igazából egy ilyen kúszószemes rövid pálcával. Oké. És most pedig elvágom. Így. Áthúzom a láncszemet ismét. Ide belülre a testébe. A másik oldalon is. Oké. Na, és most ezzel lényegében elkészült a ruhának ez a kis V-alakos, hát igen, ez a V-alakos mintája. Oké, most pedig térjünk át a szárnyra, mert az még nagyon-nagyon fontos. A szárnyat ugye nem fejeztük be, 5-5-5 láncszemes hurkaink vannak, úgyhogy most első körben még visszateszem a fehér fonalamat, és elkezdek ezekbe ilyen bubikat készíteni. Ide beteszem, és készítek felfelé először csak 2 darab láncszemet, majd még
2 darab fél egyráhajtásost. 1, 2 és 3. Ezt a 3-at összehúzom. Közé készítek 2 darab láncszemet, hogy elváljanak egymástól, majd ismét jön egy fél, megint egy fél, és ismét egy fél egyráhajtásos pálca. Összehurkolom. Eddig ez így 2. Ismét teszek 2 láncszemet, és megint jön egy fél, megint egy fél, és megint egy fél. És összekapcsolom. Ezután át fogok menni a következőbe, de előtte még lehurkolok ide. Teszek egy sima, egyszerű hurkot. Így. Majd belehurkolok megint a mellette lévőbe. Készítek 2 láncszemet fölfelé. 2 darab fél egyráhajtásost. 1, 2, és összekapcsolom a 3-at. Majd jön 2 darab láncszem, és megint jön 3 darab fél egyráhajtásos. 1, 2, 3. Összekapcsolom. Jön 2 darab láncszem, és megint jön 3 darab fél egyráhajtásos. 1, 2, 3. Így. Oké, és ismét ide le fogok hurkolni. Középre. És ugyanezt fogom megismételni a következőbe is. Egy láncszemmel áthurkolok, 2 darab egyráhajtásos, és ismét 2 fél, 1, és megint egy fél, és összehurkolom. Jön 2 darab láncszem, megint jön egy fél, egy fél, egy fél, és ezt összehurkolom, és ismét jön 2 darab láncszem, és megint egy ilyen 3 darab fél egyráhajtásosból álló összehurkolt. És ezután megint lehurkolom ide középre. Jó, és ezt fogom megismételni az összes láncszemen, vagyis hát az összes hurkon, és utána pedig ide is ezt az aranyt fogom feltenni. Ezt most végigcsinálom a szárnyakon, és utána visszajövök, és megmutatom, hogy milyen lett a végeredmény. Szóval 2 darab bubit készítünk, ezután 2 láncszem, és lehurkolunk a 2 hurok közé. Ezután ismét ide jövünk egy hurokkal, készítek 2 darab láncszemet, fél egyráhajtásos, fél egyráhajtásos, és összekapcsolom. Jön 2 láncszem, majd jön 3 darab fél egyráhajtás, 1, 2, 3, összekapcsolom, és jön 2 darab láncszem, és ide lehurkolok. És így folytatom az összes huroknál, 2 darab ilyen bubit fogunk készíteni, és ha ezzel meg vagyunk, az összes mindegyik hurokba, a másik oldalon is ugyanezt fogom csinálni, és ha ezzel meg vagyok, utána jövünk vissza. Befejeztem a szárny mindkét oldalát, és közben én egy picit előre haladtam, és elkészítettem a befejező részt, hogy hogyan fogjuk körbe hurkolni magát ezt a szárnyat. Szóval ide készítek most egy hurkot az ujjamra, így, és ezután ide belehurkolok, így, és most ezután 2 darab rövid pálcával fölmegyek, 1, 2, és ezután behurkolok ide középre. Ide is egy rövid pálcát, meg készítek egy ráhurkolást a tűre, és ide készítek egy fél pálcát.
majd ismét ráhurkolok a tűre, és ugyanebbe a lukba egy ráhajtásos pálcát, ismét egy fél pálcát készítek ugyanebbe a lukba. Ettől lesz egy picit ilyen hegyes. Oké, és majd ismét készítek 2 rövid pálcát. 1, 2, és behurkolok ide középre. Kúszószemmel. Majd megint készítek 2 darab rövid pálcát, ezt már a következőbe 1, és 2, és ezután ismét ide, először belehurkolok ide középre, ide is egy rövid pálcát, majd jön egy fél egyráhajtásos pálca, egy fél pálca, egy egyráhajtásos pálca, és ide ismét egy fél. És ezután ide egy rövid pálca, ide egy rövid pálca, és ide középre ezt pedig lehurkolom. Na és ezt a csúcsos részt, ezt készítem el az összes huroknál, itt, ahol végigmentem. És miután ez megvan, utána jöhet a keményítés része, ami ugye a szokásos beletesszük ragasztós vízbe, vagy én most hajlakkal fogok gyors keményítést csinálni, és utána egyszerűen hagyjuk, hogy megszáradjon, és lényegében ezzel elkészült a kis angyalkánk. Aki szeretne, az fölülre tehet még egy kis koszorút, lehet, hogy én azt még készíteni fogok, mert úgy érzem, hogy ezüst, vagy ebből az aranyból illene a tetejére egy kis aranykoszorú, és akkor utána el is készülünk. Most én ezt megcsinálom. Az aranykoszorú igazából annyiból fog tartani, hogy egy 15-20 láncemből álló kört fogok ide fölragasztani, és előtte azt is kikeményítem, és ide egyszerűen ráragasztom a fejére, és ennyi. Na, ezt én most elkészítem, és a legvégén jövök a végeredménnyel keményítés után. Befejeztem az angyalkát, elkészültem, nekem ilyen lett, hát nagyon-nagyon tetszik, tényleg így elsőre azt gondolom, hogy egy nagyon kis helyes, kedves kinézetű kis angyalka lett. Remélem, hogy nektek is tetszik, hogyha úgy gondoljátok, hogy igen, akkor kérlek nyomjatok egy lájkot, kövessetek be, és osszátok meg a videót, hogy máshoz is eljusson, és hogyha van kedvetek, akkor írjátok meg a véleményeteket, hogy nektek hogy tetszik. Természetesen ezeket a díszítéseket, ha úgy gondoljátok, nem kötelező elkészíteni, ezt csak én azért csináltam, mert ettől kicsit úgy jobban kiemelődik maga az egész angyal. A szárnynál arra figyeljetek, hogy amikor ráteszitek egy keményítésre, mindjárt mutatom én mire raktam rá, én egy ilyen vastagabb ceruzát használtam, tudjátok, ilyeneket lehet kapni a Lidlbe, és ez tökéletesen jól illeszkedik bele a testébe, hogy ezt ki lehessen itt keményíteni. Ezt a részt picit így ráhajtottam, és ide pedig egy flakonnak az alját raktam bele, és azt a részt, ahol így szépen ki lehet hajtani. Hogyha azt szeretnétek, hogy ez a háromszög itt ne lifegjen, ezt pedig le lehet varni, én ide bevartam a szoknyára, de természetesen ezt a háromszöget sem köteles senki elkészíteni, kinek hogyan tetszik, nekem így igazából nagyon tetszett. Szóval ennyi lett volna ez a mai videó, picit hosszúra sikeredett, de azért remélem, hogy sikerül és érthető lesz. A feliratok elérhetőek lesznek alul, szóval, hogyha rákattintotok arra a kis könyvecskére ott alul, akkor megjelenik a magyar felirat, így talán könnyebben érthető lesz majd, hogy mit is csinálok a videó közben. Köszönöm még egyszer, hogy velem vagytok, nagyon jó alkotást kívánok nektek, nagyon szép napot, sziasztok!